Köszönöm szépen. Mindenkit a Alfa Romeo GT turbodízel első kerekes. Nézzük meg lesz a gyorsabb negyed mérföldön. A GT vagy a 156-os. A 156-os jobban rajtolt. A QR Sportivo így bal oldalt. Úgy van, ő volt gyorsabb. 173-as céloldali, idő pedig 13-6. Hova tettem a szendvicset? Sokat kell. Bődő Gabi, most már tudom, vigyázzál!